Sziasztok srácok, a mai videóban Pucér gyerek 2, amúgy nem. Ma meg fogom nektek mutatni, hol vannak a prezentök. És megnézzük azt elventet. Hát már kivittem. Na mindegy. Az első, az itt van. Ott. Várjátok. Itt lesz ez. Itt van az első. Hol volt a második? Várjátok. Ez itt lesz. Itt van a második. A harmadik. Az itt van. Ó. Jó, igen. Jó, lehet az anyagban. Isten. Nekem meg kell csinálni. Na mindegy. Keressük meg a többit. Jó, és semmi. Ez komoly. Jó, nem számolom, de ez nekem a 7. Szóval, 8. Az komoly. Tudom, hogy még volt egy itt. Hol a sublimált? Hát elszublimált. Nézd meg, elszublimált. Egyet már! Fú. Valahol itt volt még egy. Itt volt még egy. Bár számolom. Hol lesz? Itt lesz még egy. Itt is van még egy. 10. 11. 12. Nem, már megkerestem. Az komoly bomba. Nem érem el! Jó, igen. 14 van már meg. Mi ez? Ez itt mi? Az komoly. Oké. Hoppá. Ott van. 16. Kurva gyors. Itt a Sigma. Aha, ezt nem találom. What the fuck? Jó. 17. 19. Ott van 20. Egyből hogy ránéztem. 20. Megvan 20. Ott van. 21. Oké. Ez az! Oké, 23. Jó. Ez az! Na jó, mivel már nem bírtam, itt van 2 fogyadék, aki fog nekem segíteni, vagyis inkább csak egy fogyadék. Mondtad 0-11-es, hányban? Lehetne, hogy a videóra koncentrálnátok. Mire? Itt van még egy. Azt mondtam, bocsánat. Gingerbread meal. Jó, let's go. Fitoktassam az énektudásomat. Itt van még egy. Na jó, még 4 kell. Strong.
Strong. De abban csak legend. Az komoly. Nem baj. Ó, itt van egy. Na végre meg úgy. Hol vagy? Itt vagy. Igen, Schweinenden, utána egy Merry Christmas eventben. Gyere, nézd, ide nézd be a fa alá. Már felszettem. Ja, nekem akkor már meg... Akkor mutasd meg az összeset? Van egy itt, várjál, mutatom. Itt ezen az islanden, de oda így fel kell parkírozni, oda. Igen, megvan. Az felszettad, jó? Meg van egy itt a nyílcsomó. Felszettem. Ó, megvan! Jó! Very szigmák vagyunk. Játszom. Na, azt akkor mit kell ezekkel csinálnom? Nem tudom. Az komoly, na mindegy, akkor Bálint, gyere ide a kezdőbe, köszönjünk el. Az komoly, hogy jön. Gyere! Az komoly. Na mindegy, várjál csak, hogy így kicsit szép láfán legyen. Várjál. Bye, Digi. Na jó, már erre fordulj már, a kamera fele. Ne, a seggedet mutasd már a kamerába. Na jó, már ez a videó ennyi lett volna, remélem tetszett nektek, akkor iratkozzatok fel, amelyik szeretnétek hasonló pet szimulátoros videókat, csumi!